Amikor én megszülettem, éjszaka volt, s az égen sok-sok csillag. Szegény jóanyám kinézett az ablakon, s az első csillagra, ami a szemében megakadt, azt mondta, az legyen a szerencse csillaga. És az a csillag a pásztor csillag volt. Sokan a hűség csillagának nevezik, olyanok, akik a hűséget nem a szívükben, hanem valahol a csillagokban keresik. Mi egyszerűen így mondtuk, pásztor csillag. A hegyek iszonyú magosak voltak. Nekem úgy tűnt eleinte, mintha valahol az égben végződtek volna. Úttalan, sűrű erdő borította őket, mely tele volt titokzatos sziklákkal és patakokkal, amelyeknek a vize olyan tiszta volt, akár a napsütötte levegő, és apám arról beszélt néha, hogy ott fent valahol még törpék és tündérek is élnek. Mi, gyermekek, megjártuk sorra az iskolát, amelyik lent volt a faluban, órányira tőlünk, és egy szelíd arcú kisasszony uralkodott benne, aki nem értette a mi nyelvünket, és akinek a beszédét meg mi nem értettük. Mikor első ízben kérdeztem meg apámat, hogy mit jelentsen ez, azt felelte. Ez, fiam, a háború, amit elveszítettünk, és ezért Erdélyt Romániának adták. Különösen az a szó zavart, hogy adták. Úgy tudtam, hogy adni csak egy bicskát lehet, vagy egy cifra dobozt, vagy egy madárfiókát. Hogy országot is adni lehet, erdőkkel, hegyekkel, patakokkal és emberekkel együtt, ezt sehogyan sem tudtam elképzelni. Annyit minden esetre hamar megtanultam, hogy ez a titokzatos kifejezés azt jelenti, valamiképpen gyöngébbek voltunk, mint a románok, és ezért a háború óta ők uralkodnak rajtunk. Valahol messze van egy város, amit Párizsnak neveznek, mondotta apám, s ott csinálták ezt így. Azt hiszem, hogy nyílik még a sárga rózsa. Azt hiszed, hogy hallgatunk a hazug szóra. Azt hiszed, hogy mindig mindent megbocsájtunk. Azt hiszed, hogy megtagadjuk minden álmunk. El ne hidd azt, bárki mondja, hogy ez jó. Rendben bárki szédít. El ne hidd, hogy megváltoztunk vezényszóra. El ne hidd, hogy nyílik még a sárga rózsa. Sárga rózsa.